Jó estét kívánok minden kedves vágyalommal teli nézőmnek. Arra gondoltam, hogy ebben a videóban miért ne rajzoljak le 3 videóst. Ki akarom nektek tárni az én hatalmas rajzadásomat, ami egyelőre nullával, de megpróbáljuk őket csodálatosan lerajzolni. A 3 lenyűgöző emberünk az nem más, mint a KD csapatból a Kodi, Tomi videó, illetve a hurkatöltő Zsoze atya. De nem is húzom tovább a szót, remélem tetszeni fog a videó. Na, elég érdekes, mert még soha nem volt olyan, hogy itt van mellettem a mikrofon állványon a ilyen kis csodálatos mikrofonom. Na, de ezt is így kell egyszer próbálni. Na, az első emberünk az nem más, mint Zsoze atya, a hurka töltő, ugyebár. Én egy csodálatos képet választottam Zsiziről. Igazából egy gameplay videóból vágtam ki, hirtelen tehát. Hát igazából nézzük, hogy mit tudunk művészkedni. Na, hogy is van? Érdekes. Tehát, Oké, van a... kezdjük a feje búbjával. Itt a feje búbja, látszik? Nagyjából látszik. Látszódik. Beszélj már magyarosabban. Itt a feje búbja. Amúgy rajzolás, mondom, egyenlő a nullával. Itt a szemüvege. És így, itt van egy ilyen kis cucc. És itt folytatódik a szemüveg. Hát gyönyörű. Gyönyörűen rajzol, gyerekek. Előre is szok, bocsi, Zsizi, de nem tudok jól rajzolni. Az ott az a pöcök. A szemüveg a végén. Na, minden, értitek? Jöhet a szeme. Az át eléggé kicsit kínai, de igazából se baj. Húha! Merész, azt kell, hogy mondjam, gyerek, merész, amit én csinálok. Az a szemgolyója, zseniális. Elvileg neki van szemöldöke is. Hát igazából nem tudom. Na de mindegy, folytassuk. Hát, hol is folytassuk? Azt hiszem, jöhet a haja. Hely a haja, hely jó. Se jó, se nem jó. Nagyjából próbálok szépen, mondom, csak nem jön össze. Azt hiszem, így. Jó, elég érdekes, de na. A fejéből kilóg a fülhallgatója, vagy fejhallgatója. Így, nyi. Hülye vagyok ezt, hát... Ó, Isten, de retardált vagyok ezt, itt a fejét kéne megcsinálni. Így. Aztán... Valahogy így jön a... Hát ez gyönyörű fejhallgató lett igazából, mit nem mondjak. Az a fejhallgatója igazából tök mindegy számomra. Hát, igen. Tehát, mit nem mondjak, zseniális rajz tudásomban van. Jöhet az orra. Jó van, szar vagyok. A szája, picit megcsúszott a kezem, de igazából semmi van, nem akadályoz minket meg. Úristen. Hát nem hasonlít rá, tehát jó. Ami Zsizinek ilyen nagyon izmos teste van. Igen. És itt egy ilyen cucc, ami lejön a pulcsiáról, meg ez a kapuszni rész itt hátul. Hát gyönyörű a gyerekek, ide is írjuk szépen, hogy Zsoze a tja. Kész, tadám, gyönyörű. Nem más következik, mint Tomi videó, igazából lehet, hogy mégiscsak egy másik lapon kéne folytatnom, mert nagyon átlátszik. Na jöjjön Tomi videó, én azt mondom. Ugye Tomi barátnővel pózol, de azt nem szeretném oda bevágni, mert nem hiszem, hogy jó lenne, hogyha bevágnám oda barátnőjét. Tehát most csak Tomit lerajzoljuk szépen. Ugye van neki itt feje, általában az embereknek szokott feje lenni. Füle, és itt a fül másik része. És egy ilyen, nagyjából ilyen arca van Tominak, amint ilyen fejformája. És... Hát... Jó. Ez eddig azt kell mondani, hogy nem is olyan rossz. Bár még sajnos eléggé... Hát tudod is mondjam, ez itt a haja. Jó? Az itt a haj része. És neki is nagyjából ilyen felfele álló hajat kéne csinálni. Itt ilyen oldal át. Úristen! Hát mit nem mondjak, ez eléggé hasonlít egy Cartoon Network szereplőre, az a haj.
Atya Mária, bocsi, Tomi, de neked is elmondom, nem jó a rajztudásom, mondjuk, hát nem is tudom. Mindegy, jöhet a szeme, azt a rajtélet. Jó, az én a szemgolyója inkább, mert ezt nagyon elkurtam. Úristen, hát gyerekek, csodálatos. Azt a rohadt. Hú, elrontottam. Anyám, azt a rohadt. Jó van, ez itt a szemöldöke. Aristen. Mi a szart csinálok? Miért rontom el ezt a... Jó, semmi gond, gyereket kiavítjuk. Ez itt az óra. Azt a jó idegen áll. Fú, bocsi Tomi. Jött a szája. Pont mint egy jól lakott óvodás. Ah, Istenem. Ez meg itt a pulcsia neki is. Hát ez is. Hogy néz ki? Hogy néz ki ez a pulcs, amit rajzolok? És neki is van ilyen, mint a Zsozénak. Nagyjából elfogadható. És kapucni. És ide írjuk, hogy Tomi Csidejú hosszúval. Hát Tomi, bocsi, de... Azt a jó ides. Hát, bocsi, Tomi, de nagyon szépen rajzolok, ezt nem láttátok. Az utolsó emberkénk az pedig nem más, mint a KD csapatból a Cody. Na, hogy is néz ki Cody? Van két füle, két szeme, egy szája, oké. Okay. Láthatod, gyorsan átpörgettem magamba. Feje. Elég kis gombóc feje van ezen a képen. Az ennyire nem, de se baj. Haj. Itt a hajvonalnak a része, igen. Így, itt megy a haja át, igen. Hú, gyerekek, megbánom ezt a videót. Neki is van felhallgatója. És ez így, neki is ilyen kicsit felálló haja van. Nagyon picit igazából. Így, picit magasabb. És jöhet a fejhallgatónak az ilyen kis cucc kombója. Annak ott a fejhallgatója, csak azt jobban kéne kiszínezni. Oké, megvan a fejhallgató első csodálatos része. Jöhet a második. Ugye ugyanilyen nagy cucc. Zseniális. Hiszen hibátlan rajztudással rendelkezünk, gyerekek, mit ne mondjak. Egyszerűen azt a jó édes. Gyönyörű. Egyszerűen gyönyörű! Na most, ha jöhet az arca, artmimikája. Hát van, amúgy sziasztok, itt vagyok. Van egy ilyen kis, most megvakultam. Nem látom, mit rajzolok, van szeme. Anyám, milyen szemet rajzoltam. Ez jobban is egy UFO-ra. Ó, megcsúszott, mindegy. Ugye van neki szeme, elvileg. És szemöldöke, ami nem nagyon látszik a képen, vagy látszik az? Látszik, csak messziről nézem a képet. Gyönyörű gyerekek, egyszerűen. Aki megmeri kérdezni a rajztudásomat, az ne is álljon olyan szóba. Az az orr, te! Hát sírsz! Hát az egy, konkrétan egy olyan orr, amit... nem mondom ki, hogy néz ki. Nem akarjátok ti azt tudni. Kiegészítjük, és akkor így már... Hett egy Facebook értesítés. Hát gyerekek, Cody, bocsi. Tehát nagyon fos lett. Ez is, imádlak téged is, de... Jó. Milyen a szája? Anyád, ez hogy néz ki? Mi ez a rajz? Anya! Ki van neki félig nyitva a szája? Ahogy így. És itt egy foga így tiki dolg, és így. Azt nem értem, miért csináltam azt a firkát, de... Jó. Nyugi, meg lehetnénk oldani. Esetleg itt van-e a... ilyen pólója, és itt pedig a... Jó, gyerekek, semmi gond. Jó, van egy szöveg oda, jön John... Johannes...
Nem valami olyasmi oda van írva a pólójára, igazából nem tudom. Jó, és itt meg kilóg egy kábel. Hát egyszerűen gyerekek. Ide jött a Kodi. Kodi. Hát gyerekek, egyszerűen zseniális. Tehát mindenre hasonlít, csak Kodira nem. Azt kell, hogy mondjam. Hú! Hát bocsi, Kodi. De köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Még egyszer elnézést szeretnék kérni mind a három nagyon jó videóstól. Rohadt jó rajzol. Ha tetszett itt a videó, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel a csatornára. Ha szeretnétek még olyan videót, amiben lerajzolok videósokat, akkor nyomjatok egy lájkot és írjatok a kommentbe, hogy mégis kik legyenek azok. Köszönöm, hogy voltatok, sziasztok! Always know that you'll be safe. I'll be here throughout your days. Come find me and we will play.